Sziasztok, én Knickers vagyok, és unatkoztam, szóval úgy döntöttem, hogy kreálok egy finom kis szenyát. Jó! Lássuk, mi van itt. Hi guys, Kacsamájas, jöhet. Van még itt itt paprikás csirkemel, paradicsom, oh my god. Hárajdélyom. Ez mikor itt fürtös paradicsom, 6. 22. hely, jó? Kolyom, paradicsom. Na. Paradicsom kenőmájáshoz, Dávid, megőrültél? Úristen, nem tudom, honnan jött ez ötlet. De mindegy, kacsamájas lesz. Ez nekik jó. Folyasztható, jelölve a rúdon. Hát... hol van? Jelölve a rúdon. Hát, beleszagolunk. Valami bűzlik. Na, mi van már? Szerintem jó lesz. Finom lesz, igen. Jó lesz. Na, akkor kacsamájas vissza. És akkor csak ez lesz. Igazából szerintem kicsit sötét a háttér, szóval sajnálom. Tehát akkor kezdjük is. Jaj, hoppaj! Jó, de viszket a hallgatom, ugye? Jó van. Oké. Na. Ja. Kiszarjuk ide a morzsát az asztalra. Jó, de hangos volt. Na. Itt a kenyér. Spárfehér kenyér. Spárfehér. Spárkenyér. Fehér kenyér. Na. Levágjuk a csücskit. Inni. Csücskével vágjuk. Jaj. Nagyon könnyű. Jó van. Oké, jó van, már hagyjál békén. Na. Most csak egy szelet kenyeret teszünk, mert majd még reggelizek. És egy ilyen faszott apró pirinyi. Jó, nem? Ezt ide rakjuk inkább a izébe, így. És akkor így jó is lesz. Így, ekkor a kenyér. Oké. Visszarakjuk a kenyeret. Jó van. Annyi már visszadik már itt. Mit csinálsz itten már? Mit tehetik már te? Hozé! Úristen, hogy én mennyit tudok variálni. Hoppá! Bocsánat, elnézést. Én kérek elnézést, emberek! Úristen! Remélem nem romlott meg, mert akkor beposott. Szó szerint posok majd tőle. Hát összetevők, sertésszalon, jó szarok rá. Na, jó lesz szerintem. Még ezt a végét itt kinyomjuk. Lesz egy kicsit sok, ember? Hát nem lesz egy kicsit sok? Mára nem. Nem érdekel. Nem. Be fogok pisilni, jaj ne. Leszaggatjuk. Az szép volt, Dávid. Ennél jobban nem is csinálhattad volna, jó van. Ügyes vagy. Komolyan, ennél jobban nem is csinálhattam volna. Figyeljétek, most becsomagoltam. Most van egy szelet fóliánk. Jaj, ezt kidobjuk. Igazából, hát mindegy, megkenjük itt szépen. Visszarakjuk a helyére. Oké, jó. Így valahogy, oké.
akkor megkenjük a kenyeret. Gyönyörű szép kenyeret. Elvigyázzad. Jó van. Jó lesz ez gyerekek. Jó. Hú, de sokat raktam rá, bassza meg. Mindegy. Mit csinálszok hozzá más, csak semmit. Csak semmit. Na. Ez gyorsan kész lett, úgyhogy... Úgyhogy ja. De jó. De hát akkor ez a videó ennyi lett volna. Remélem ízleni fog, amit készítettem. Együtt meg együtt.